expected the world, but it flew Szia, away. Csacsa vagyok, én csinálom felvételt rólad. Mondd a neved, Déci? Zsuzsi. Zsuzsi. Elárulod nekem, mi ez a furcsa maskara rajtad? Mire készülünk benne? Hát készülünk leugrani 4000 méterről. Ó, jaj, csak nem egy tandemugrás. Ó, jaj, de igen. Mi tandemutasok tartsunk össze. Jó. Honnan jött ez az őrült ötlet? Már régi, 18. szülinapomra kértem szüleimtől, és most a páromtól kaptam. És most ért célba, de jó ajándék. Ajándék. De szuper, én is ilyen ajándékot szeretnék. Ahogy mondtad, 4000 méter, elmondták neked kézzel-lábbal, mit kell csinálni, mert legalább egy filmet. Erre olyan nagyon ráparázni nem kell, elrontani nem tudsz semmit. Jó. Egyetlen egy fontos dolog van, de ez látom, megy a mosolygás. Jó? Hogy olyan legyen a felvétel, hogy tudjuk. Lányos zavaromban. Ó, majd segít egy kicsit a szél is, és akkor rendben meg lesz a dolog. Földetérésnél ugyanígy mosolygunk, Oké. és elmondod, hogy milyen volt a dolog. Jó, menjünk föl jó magasra, ugorjunk egy bitangot. Köszi. So she ran away in her sleep and dreamed of paradise, Sétát is megörökítjük. paradise. Every time she closed her eyes. Azt mondják, könnyű ellopni egy helikoptert, mert ami le van kapcsolva, az föl kell, ami föl, az le is megy. Hello, Zsú! Jaj, de Balaton, azt mondják. Hát itt mennek a dolgok, meg jöttök repcsizni. Megyünk ám!
Hát de milyen fincsi! Hello. Hát ez nagyon jó. Hú, szuper, köszönöm. Mindjárt, várjál. Kigazítalak, kikapcsollak. Gratulál, bacsi, jár neked, mert ügyes voltál. Köszönöm. Puszi is jár. Már nem láttál. Köszönöm a vigyázást. Gratulálok, én is Köszönöm. nagyon ügyes voltál. Melyik tetszett jobban, a zuhanás része, vagy amikor nyitva van a kupola és lehet nézegetni? Vagy A így kerekezek. zuhanás, Mindenek megtárva fele. minden egy. Zsírkirály, zuhanásért megyünk Igen. fel, nem másért. Igen. Bitang, igaz? Köszönöm. Gratulálok, még egyszer ügyes Köszönöm. voltál. Hello.